A dobogóra pályázó Kozár Mislenyt fogadta a Győri Eto FC 2-es csapata a 13. fordulóban. A fehérmezes hazaiak rögtön a találkozó elején magukhoz ragadták a kezdeményezést, és egymás után alakítottak ki veszélyes helyzeteket. Nyitrai lövését éleszögből védte Sólyom Csaba, a 21. percben viszont már a kapus is tehetetlen volt. A szezon egyik legnagyszerűbb gólja következik egy olyan támadás végén, amelyről az edzők többnyire csak álmodnak. Rajzolni nem lehet ugyanis szebben azt az utat, ahogyan felhozta a hátvédsortól az Eto csapat az ellenfél alapvonaláig a labdát, innen pedig Babics okos visszagurítása hozta meg az ittszert Molnár Tibornak, és persze a gólt. 2 perccel később láthatóan még nem tért magához a baranyai csapat, amikor Kismáti adta középre a labdát, a házi gólkirály Varga pedig fejjel csúsztatta meglepett védő mellől a labdát a kapuba. Mindkét visszajátszó tehát gólpasszal járult hozzá a sikerhez. Innentől kezdve ugyanis már csak a különbség volt kérdéses. A második játékrészben Varga csente labdát a vendégek 16-osánál és lőtt nem sokkal a kapu mellé, vagy Németh László zseniális indításával Molnár Tibor lépett ki, és döntötte el végleg a 3 pont sorsát. A folytatásban még volt lehetőség az Etónak, hogy gólt lőjön, legközelebb talán éppen Németh állt ehhez, majd a túloldalon is megvillantak a hajrában a csatárok, de a végeredmény már nem változott. 3-0-ra legyőzte a Kozár Mislent a Győri Eto FC 2-es csapata.